Sziasztok! Sziasztok! Üdvözlünk benneteket! Ma nagyon örülök, mert a csatornámon köszönhetem Danielát. Ő ugyanis egy poliglott és folyékonyan megtanult magyarul, ezért úgy gondoltam, hogy az 5. magyar podcastemen mindenképp meghívom őt is, hogy csatlakozzon hozzám, és beszéljünk a magyar nyelvtanulásról, és hát, ha tudunk nektek is segíteni, hogyha kérdésetek van, vagy elakadtatok a magyar nyelvtanulásban, akkor reméljük, hogy hasznosnak találjátok majd ezt a videót. Danielát megtalálhatjátok Instagramon, és ugyanúgy van neki YouTube csatornája, szóval a leírásban majd megtalálhatjátok a linket ezekhez a platformokhoz. És hát igen, igazából kezdhetjük ott is, hogy mondhatnál pár szót magadról, mutatkozz be, ki vagy, honnan vagy, és hogy beszélsz ilyen jól magyarul. Jó, szóval a nevem Daniela, Ukrajnából vagyok, Ukrajnában születtem, és hát a magyar nyelv valójában majdnem mint a második anyanyelvem, mivel Magyarországon laktam több mint 4 éve, szóval életem nagy részét magyart is használtam. A bilinguális szlovák-magyar iskolákba jártam, majdnem az egész életemet, ezért hát így megtanultam a magyart. Meg főleg ilyen még a filmekkel és rajzfilmekkel, mert ugye kicsi voltam, amikor magyarul kezdtem el tanulni, szóval az M2 csatornán nagyon megköszönöm azért, hogy most magyarul beszélek. Szuper, nagyon jó. Egyébként én le is jegyeztem itt pár kérdés, úgyhogy majd néha-néha ide fogok pillantani. Ígérem, nem lesz sok kérdés, de nagyon kíváncsi vagyok. Például én emlékszem, láttam az egyik YouTube videódban, talán az elsőben, hogy említetted, hogy otthon ugyebár oroszul beszélsz, Igen. akkor ez azt jelenti, hogy tehát óvodás korodban, vagy mielőtt még magyar iskolába jártál volna, nem beszéltél otthon, vagy nem semmi. Nem. Első osztályban kezdtem el, hát az óvoda utolsó évében kezdtem el magyarul tanulni. És mint kisiskolás, úgy, mit gondolsz, hogy könnyű volt belerázkodni úgy a magyar nyelvbe, vagy mennyi időbe került az, hogy mint hát 7 éves kislány, hogy elérd azt a szintet, ahol te meg tudod értetni magad a körülötted lévő emberekkel? Mennyi időbe került? Vagy ez igazából olyan természetesen történt, hogy észre se vetted? Hát szerintem kiskorunkban nem nagyon gondolkozunk el ezeken a dolgokon, szóval szerintem nagyon naturálisan ment, mint hogy természetes módon valahogy belejöttem a magyar nyelvbe mondjuk. És még az is segített, ahogy említettem, szlovák-magyar iskolákba jártam, szóval bilinguális, és mivel hát a szlovák hasonlít az oroszra, akkor hogyha valamit nem értettem magyarul, akkor a tanárnőim elmagyarázták ezt nekem szlovákul, és így valahogy hát ha nem is értettem meg először magyarul, akkor szlovákul elmagyarázták. Értem. Nézzük is a következő kérdést, hogy nehéznek tartod-e a magyar nyelvet, és ha igen, akkor mi az, ami különösen nehézé teszi? Szerintem az, hogy nem hasonlít semmilyen más európai nyelvre. Oké. Ezzel meg is válaszoltad. Sokan mondják. Igen, De egyébként... most ez ilyen különössé, hogy nem hasonlít semmilyen más nyelvre. És miben látod a nehézségeket? Például kiejtésben, vagy maga az ABC megtanulásában, vagy a nyelvtanban, vagy igazából... A nyelvtant mondanám, igen. A nyelvtant, meg hogy nagyon sok szó van a magyar nyelvben. Ugyebár, ha összehasonlítanánk a többi szláv nyelvvel, amelyeket te beszéled, szerinted a magyar, nem tudom, mennyire tudsz itt objektív lenni, mert ugye, hogy valamilyen szinten bele is nőttél a nyelvbe, de hogyha összehasonlítanánk a többi szláv nyelvvel, szerinted nehezebb a magyart megtanulni, mint például az oroszt, vagy nem tudom, a szerbet, vagy talán egy szintre helyeznéd? Hát nem tudok objektív választ adni most így őszintén, de szerintem a magyar hát egy kicsit nehezebb ilyen. És milyen tanácsot adnál azoknak, akik éppen most szeretnének megtanulni magyarul, és még igazán kezdők, talán az ABC-t tudják, milyen tanácsot tudnál nekik adni, mert ugyebár a nézők majd látni fogják a csatornádon, de hogy te is beszélsz, számos nyelven beszélsz, 11 nyelven beszélsz, és hogy van tapasztalatod a nyelvtanulásban, hogy
mit ajánlanál, hogy főleg, hogy ismered a magyar nyelv szerkezetét már, a felépítését, a nyelvtani struktúrákat, stb. Mi az, amivel kellene kezdeniük, tanárral esetleg, vagy tanár nélkül? Mit mondaná? Szerintem az első 1-2 hétben a tanár talán javasolnám, Uh-huh. uh, de a fő javaslatom az lenne, hogy nem csak külön szavakat tanuljanak, hanem egész mondatokat. Nagyon Mert jó. úgy legalább bele is fognak jönni olyan értelemben a nyelvtanba, egy Uh-huh. kicsit, szóval azt is majd fogják érteni jobban későbbiekben. Szóval igen, ez lenne a legnagyobb javaslatom, hogy egész mondatokat tanuljanak meg, és ne csak külön-külön szavakat. És így már készen is állhatnának egy rövidebb konverzációra. Akkor ez gondolom, akkor ezt te alkalmazod is a Igen, többi, tehát amikor más nyelven, tanulsz, igen, igen, más nyelveken soha is. nem tanulsz egy listát tele szavakkal, hanem mindig kontextusban. Nem, kontextusban, igen. Nagyon jó, nézzük, mit írtam még ide. Mennyire fontos szerinted az, hogy Magyarországon éljen az, aki magyarul tanul? Muszáj szerinted az országban élni, ahhoz, hogy valaki elsajátítsa a nyelvet, vagy igazából ez nem kötelező, vagy nem? Mit gondolsz? Nem, hát nem muszáj, az biztos, nem kötelező, de segíthet. Uh-huh. Segíthet, azt mondanám. Nagyon jó, és most egy általánosabb kérdést tennék fel, amit talán tudnánk alkalmazni a más nyelvek megtanulásánál is, hogy mit tartasz a legfontosabbnak, amikor te idegen nyelvet tanulsz. És most nem kell kifejezetten a magyar nyelvről beszélnünk, hanem nem is tudom. Most például milyen nyelveken tanulsz te jelenleg? Most kínaiul kezdtem el tanulni. Kínaiul, és talán törökül is, mintha. Igen, hát törökül is kezdtem el Legalább- tanulni, igen, de most a kínai a fő összpontosításom, vagy És mi az első lépés, amit te tettél, hogy a kínai nyelv felé? Tehát a karakterek megtanulása, vagy egyből kerestél tanárt például, aki kínai anyanyelvű, vagy magadtól önállóan könyvekből, vagy hogy kezdted? internetből tanulom a kínait. Igen. Internet. Igen, internetről, és még az lenne a javaslatom a kínaival kapcsolatban, hogy ne kezdjetek el karaktereket tanulni az egyből, mert az nagyon demotivál, Uh-huh. hát valószínűleg demotiválni fog, mert ahogy hát tudjuk, a kínai írásrendszer nem a legegyszerűbb, szóval az én javaslatom az lenne, hogy inkább szavakat tanuljatok kínaiul. És a kínaiban még az a jó, hogy nem nehéz a nyelvtana. Szóval ott elég csak szavakat tanulni, mert ott nincsenek sem ragozások, sem semmi. Szóval ez egy ilyen pozitív pont. De esetleg majd a jövőben, nem tudom, vagy amiután már úgy érzed, hogy talán van egy kis önbizalmad a nyelvben, és tudsz pár karaktert, vagy meg tudsz szólalni, tudsz egy-két karaktert összeolvasztani, akkor esetleg van majd lehetőség arra, hogy majd tanárhoz fordulsz? De nem tudom, amikor elértél egy olyan A2, B1 szintet, vagy Igen, melyik az valószínűleg. melyik az a szint, amelyiknél elkezdesz másokkal beszélni? Mert gondolom most még sokat nem tudnál beszélni kínaiul. Most még nem. Hát azt mondanám, ha már elérsz egy A2 szintet, akkor lehet már kezdeni másokkal is beszélgetni. Nem muszáj tanárral, lehet, hogyha van egy barátod, aki beszél azon nyelven, akkor vele is gyakorolhatsz. De hát a tanár az javasolt. Nekem lenne egy személyes kérdésem. A nyelvtanulásban talán most felsorolok egy olyan 5-6 aspektusát. Melyik kettőt választanád, mint legfontosabb? Tehát mondanám, az egyik a szókincsgyarapítás, tehát minél több szót felhalmozzál, a kommunikációs készségek, hát a szóbeli kommunikációs készségek, az írásbeli készségek, hallás utáni szövegértés, olvasni idegen nyelven, vagy a nyelvtan. Ezek közül mi az egy vagy kettő, amire te a hangsúlyt fekteted? Igen. Amikor kezdő vagy.
Hát az értés, a nyelv értése, és hát szóbeli készségek, mint hogy kommunikáció, mert számomra a nyelv egy szerszám, hogy Mhm. kommunikáljak másokkal. Szóval számomra az a legfontosabb, hogy értsem, amit mondanak, és hogy ki tudjam, és hogy el tudjam mondani, amit el szeretnék mondani. Értem, értem. Nagyon jó. Hát igazából ez nagyon, nagyon örültem, hogy tudtunk erről Én rövidebben is. beszélni. És már tervezzünk, vagy hát képben van, hogy a jövőben még kollaborálunk, úgyhogy majd láthattok Igen. közös videókat, ahol nyelvekről beszélünk, vagy a Daniela csatornáján, vagy az én csatornám, úgyhogy mindenképp maradjatok napirenden, és ne felejtsétek el, hogy a leíráson megtalálhatjátok Daniela Instagram oldalát, és ugyanúgy a YouTube csatornáját is, úgyhogy ott elérhetitek őt, ha kérdéseitek vannak. Köszönöm nagyon szépen, hogy itt voltál. Én köszönöm a meghívást, és akkor tanuljatok magyarul, ne féljetek a magyartól, és jó nyelvtanulást! Így van, hajrá! Sziasztok! Sziasztok!